Sziasztok! Marci vagyok, és üdvözlök mindenkit egy új videóban. Ahogy látjátok, ez nem a megszokott Minecraftos, aranyos kis erdei kunyhónk, hanem a GNU Image Manipulation Program, vagyis egy rajzoló per képszerkesztő program. Úgy gondoltam, hogy kísérletet tehetünk egy újfajta videóra, amiben egy másik hobbimnak, a rajzolásnak fogunk áldozni. Illetve, amellett, hogy rajzolunk, a halkbeszéd helyett is suttogni fogunk. Legalábbis én fogok suttogni. És egy kicsit poénkodósabb, lazább hangnemet megütni veletek, mint amit megszokhattatok. Igazából szívesen gyártok, vagy szeretnék gyártani több különböző fajta tartalmat, és hogyha vannak lehetőségeink kipróbálni például, hogy a suttogás ki az, akinek bejön, akkor szeretnék élni a lehetőségekkel. Remélem tetszeni fog. Hogyha bejön nektek, akkor mindenképpen nyomjatok egy lájkot a videóra. Iratkozzatok fel a csatornára is. Essünk neki ennek a rajznak, amit itt elkezdtem. Ez a projekt, hogy is mondjam, nekem is egy motiváló erőként kéne, hogy hasson, legalábbis ez a cél. Mert ami most dolgozni fogunk, az egy társas játék. Hoz való figura vagy karakter. Ahogy láthatjátok, itt fönt meg van nyitva két másik rajz. Azt talán még most nem fogom megmutatni. De ezek ellenségek lesznek egy társas játékban. És ezért, és ehhez szeretnénk kiegészítőként egy fő ellenséget. Hogy legyen egy főnökük, aki irányítja őket. Egy főnök goblin. A rajzolás, ahogy azt gondolhatjátok, egy másik hobbim a videójátékok készítése mellett. És noha nem igazán volt nekem soha profi képzésem, nagyon szeretek vele időt elütni. Úgyhogy bízom benne, hogy amíg én itt rajzolok is, igyekszem azzal, hogy videókat készítünk, motiválni magamat, addig ti kicsit tudtok relaxálni ezekre az elkészült videókra, vagy legalább érdekesnek találjátok őket. Remélem, hogy valamennyire belehallatszik egyébként a mikrofonba a rajztáblának a hangja is, mert szerintem az is igen relaxáló lehet, ez a kis firkálásnak a hangja, vagy nem is tudom, hogy mondjam. Na, így van. Tehát az lesz a lényege, hogy ő a goblinoknak, akiket most meg fogok mutatni. Itt van egy goblin, itt van még egy goblin, ő a 2-es szintű, ő a 3-as szintű goblin. Látjátok, hogy azért profinak nem mondhatom magam, de egy jó időtöltés. Igen, meditatív tud lenni egyébként. Tudom javasolni nektek is, hogy nyugodtan próbáljátok ki. És ő lesz a főnökük. Na most még gondolkozom, hogy itt a másik kezével mit csináljunk. De az az ötlet, hogy nem az ötlet, bocsánat, de az a terv, hogy ezen a részen, így itt, majd az ellenségnek a különböző, az ereje és képességei fog elhelyezkedni. Úgyhogy a képi világ az itt foglal majd helyet. Tehát ez a keze igazából ki is lóghat.
is lóghat igazából hogy is mondjam, a kamerából. Nem olyan fontos, hogy itt bármi történjen vele. Viszont ami nem tetszik, az az, hogy egy kicsit túl fit ez a tag. Tehát látjátok, hogy egy tagba szakad, hatalmas formáról van szó, és ez is a lényeg. De egy kis extra, hogy is mondjam. Hát egy kis extra sírt kap itt a hasára. Így, már is jobb, így látszik is. Azt szeretnénk, hogy hiába izmos és adja egy óriási erős teremtménynek az érzését, azért látszódjon, hogy hát kicsit lusta is, vagy nem tudom. Hogy egy kicsit így megereszkedik. Ez a sok-sok izom rajta. Borzasztó tiszta aktfotó lesz a végén, ilyen részletesen rajzoljuk a minden egyes részletet, reméljük a YouTube nem bánja majd. Ó, igen. Még egy ok, amiért most suttogok, az az, hogy meg vagyok fázva. Ami nem egy vicces dolog. Remélem, hogy mostanában sokaktól hallottam, hogy megfáztak, vagy gondolom megfázás, de akkor az is lehet, hogy valami vírus megy át éppen rajtunk. Remélem, hogy ti el tudjátok kerülni, és épek egészségesek vagytok, mint a mag. Ez remélem nem volt túl hangos, legfeljebb majd kiszerkesztjük. Minden esetre adjunk még ennek a goblinnak egy kis hájat itt. Ne legyen már túl sovány szegény, hát nem azért lett a goblinok vezetője, hogy ne tudjon rengeteget enni. Nem tudom, hogy sikerül-e befejezni majd ezt ez alatt a videó alatt. Az is lehet, hogy egy kicsit felgyorsítom majd a rajzolásnak a felvételt. Az is lehet, hogy nem, és majd következőre befejezzük együtt. Na, szerintem ez a póz tetszik. Szerintem elkezdjük rajzolni. Egy kicsit megradírozgatjuk, hogy könnyebben tudjuk rá részleteket rajzolni, hogy halványabb legyen ez az alapvonal. És aztán elkezdünk neki arcot rajzolni, és hasonló részleteket. Általában ezzel szoktam kezdeni, csak a testfelépítéssel. Aztán a test, hogy is mondjam, részleteivel, mint például az arc. És aztán következik a felszerelés, páncél és ilyesmi. Egyébként nagyon vicces. Ahhoz, hogy egyszerre tudjak felvenni, és mármint videót felvenni és hangot, konkrétan egy kis celluxal ide van rakasztva a mikrofon az arcomhoz. Először arra is gondoltam, hogy lehetne, hogy oda köthetném egy kendővel, és akkor úgy néznék ki, mint egy takaros kis menyecske, egy fiatal asszony. De ez volt az egyszerűbb megoldás. Úgyhogy sajnos ezt most nem látjátok, de szerintem nagyon tetszene, ha látnátok. Nos, tehát egy kicsit lefelé fog nézni, és azért, hogy ijesztő legyen, most lefelé fordítja a fejét, nézni azt a kamerába fog, hogy ijesztő legyen, az egyik szeme, az ilyen óriási nagy kigúvat szem lesz, a másik pedig nem akkora. De először megrajzoljuk itt ezt a szemöldök vonalat neki. Sok-sok ránccal, mert nagyon mérges, nem tudom mire, de valami baja biztos van. Sokáig kellett sorban állnia a szupermarketben. Bement elé. Ó, igen. Remélem nem bánjátok, hogy ez a videó kicsit viccesebb lesz, attól még bízom benne, hogy megnyugtató is lehet, de szerintem valaki bement elé az üzletben, aki nem tudta használni az önkiszolgáló kasszát, és ő már készen állt arra, hogy fizessen, már elő volt neki készítve minden. És valaki egy más bement, és ott szerencsétlenkedett 10 percig. Úgyhogy Goblin,
Goblin király felhúzta magát ezen. Meg tudom érteni őszintén, de attól még az nem járja, hogy a társasjátékban a játékosok karaktereit akarja emiatt megbüntetni. Úgyhogy hogyha majd elkészül a társasjáték, akkor remélem a játékosok elbánnak vele. Na így, ja, gyerekek, ez tökéletes. Ez kicsit talán, hogy mondják ezt a műfajt, lo-fi, igaz? Nem tudom pontosan minek a rövidítése, lo. Hát hogyha hi-fi az a high definition, vagy talán fiber, mint szál. Na hát ez egy jó kérdés. Azt mondom, hogy a fi az hiszem a fiberre vonatkozik, de most már őszintén abban sem vagyok biztos. Kérlek, ne nézzetek hülyének. Minden esetre ebben a videóban kevésbé koncentrálunk itt arra, ami történik a képernyőn, mert hát most nem fogom leírni, hogy hát éppen a szemét rajzol, éppen ez, éppen az, hanem csak beszélgetünk, és remélem, hogy nektek is érdekes lesz, hogy valami. Na, amit a goblinokról kell tudni, hogy hatalmas orruk van. Nekem sincsen kicsi, de a goblinok azok, hú, hát elbújhatnék mögöttük. Úgyhogy neki is az lesz éhítni, nagy cimpával is. Kiszagol minket, illetve kiszagolja majd a játékosokat, nem is tudom hány mérföldről. A nagy orral az is jár természetesen, hogy ráncosodik. Úgyhogy igen, jesszusom, mint hogy egy csőre lenne, most már úgy néz ki. Viszont fontos az, hogy ne legyen túl nagy az orra, ne legyen akkora az orra, hogy eltakarja a száját. Hoppá, mert a szájának vicsorognia kell. Úgyhogy, ja, mindjárt kitaláljuk, hogy ezzel mit tehetünk, minden esetre eddig szerintem jól néz ki. Hát igen, tehát jó, tehát a célnak megfelel, azt szegényre nem mondanám, hogy szép, vagy jóképű, vagy ilyesmi. Bár döntsétek el, én általában a fiúkról nem tudom eldönteni, hogy jóképűek, vagy nem. És én azt vettem észre, hogy a lányok, vagy hát gondolom azok a lányok, akiknek a fiúk tetszenek, és azok a fiúk, akiknek a lányok tetszenek, a lányok meg tudják mondani egymásról, hogy szépek vagy nem, a fiúk kevésbé. És persze egymásról meg tudják mondani. Itt még csillogni is fog neki az óra szerintem. Vagy lehet, hogy lesz rajta egy bibircsók. Na, ez gyönyörűséges, és akkor most egy hatalmas mosoly kell neki. Akkora mosolya lesz, hogy szerintem az egész fejét egy kicsit megnöveljük. Ó, igen, már is jobb. Már bele fog férni egy mosoly. Ja, tehát köszönöm szépen, hogy beíritek ezzel a videóval, mert itt megfázva egyébként nagyon nehéz, olyan nyugodt beszédes, de még nem suttogós szokásos videót készíteni. De jó ég, gyerekek, ez gyönyörűséges lesz. Na, hogyha valami van neki, akkor az fog. Úgyhogy rajzoljuk is meg. Remek. Legyen ennél egy kicsit horrorisztikusabb. A társas játék egyébként horrorisztikusabb alatt azt értem, hogy még több részletesebb fog legyen. Igen. A társas játék egyébként annak az a célja, hogy azért a család tudja játszani. Tehát nem szeretnénk belerakni nagyon sok, nagyon brutális dolgot, nagyon sötét dolgokat, amit mondjuk egy kisgyereknek nem szívesen adnánk a kezébe, hogy azzal játszon. De egy-két ijesztő dolog lehet, hogyha már a fő ellenségekről beszélünk, kérem szépen, akkor ki legyen ijesztő, hanem a fő ellenségek. Na, hát ez egészen undorító, ami tök jó, mert pont annak szántam. Remek. Oké. Na, a goblinoknak, ha igen, vannak ilyen kis
tetejében egy ilyen kis fazék sisakféleség, de előtte ennek a formának lesz itt egy tüske, ami egy kicsit fölfelé áll. És még lesz egy pár másik tüske. Össze-vissza. Kis több átlátszatlanság. Hoppá. Nem kell több átlátszatlanság. Amíg több kell, az egy kis több. Most nem több méret kell, hanem átlátszatlanság. Na, össze-vissza beszélek. Látjátok, hogyha valami más különbség van még a fiúk meg a lányok között, az az, hogy a lányok jobban tudnak multitaskelni. Nem tudom, hogy ez mennyire igaz, de rám biztosan, mert én nem vagyok benne profi. Lássuk csak, legyen-e valami. Ugye itt nekik nagy, bozontos, szőrös fejük van, hajuk van, meg szemöldökük. Szerintem neki lesz egy ilyen szakálfélesége, itt fog lobogni az is rajta. Remek. És akkor azzal el tudjuk takarni a... Hát, azt nem mondom, hogy mindent eltakar ebből az óriási kövér testből, már elnézést kérek, de legalább valamennyi. Tudjátok, vannak azok a nagyon... azok az aktfotók, ahol a hölgyeknek csak a hajuk takarja el a mellüket. Na, ez olyasmi lesz. Hoppá, egy kicsit félrenyomtam, látjátok, ilyenekről beszélek, és egyből máshol jár a fejem. Na, ez is ilyesmi lesz, csak ez óriási takat goblinban. Jaj, nem szabad hangosan nevetnem, mert az nektek furán fog hangzani a mikrofonba, de ez így azt hiszem nekem tetszik. Lássuk csak, kell a fejébe, neki is kell ilyen nagy haj. Páng haj, mondhatnánk, mert az minden goblinnak van, úgyhogy neki is határozottan lesz. Ezt nem is lehet pánkhajnak mondani, csak egy óriási, mint egy szökőkút, vagy mint egy vulkánkitörés, olyan lesz ez a cucc. Az biztos, hogy a goblin fodrászokkal nincsen probléma szerintem, hogyha bármelyikötöknek hajnövesztési tanácsok kellenek, akkor nyugodtan menjen el hozzájuk. Majd lehet egyszer rajzolunk egy goblin fodrászt is. Lehet, hogy most egyébként sokat hülyéskedek ebben a videóban. Maga a társasjáték is egy kicsit poénosabb hangot akar majd megütni. A terv szerint. Tehát lesznek benne direkt viccesnek tervezett karakterek, tárgyak, koncepciók, úgyhogy ja, nem szeretnénk, ahogy mondtam, egy nagyon sötét, nagyon komoly hangulatot venni. Na, tehát, hogy már itt van ez a nagy fröcsögő hajtömeg, de valahogy egy sisakot is rá kéne varázsolni erre a drágaságra. Úgy, hogy nem takarjuk el a szemét. Ezért azt gondolom, lássuk csak, lehet, hogy ennek sisakja végül nem lesz. Igazából sisakot ők sem hordanak, csak sok fülbevalót, úgyhogy akkor inkább haladjunk tovább a fülével, illetve hogyha itt vannak ilyen kis tüskék rajta, akkor neki lesz szarva is. Mert miért ne? Lesz szarva is, füle is. Fel lesz díszítve nagyon sokféleképpen. És azon gondolkozunk, hogy legyen ilyen pika szarva. Ez olyan, mint egy ördög inkább, ez kevésbé tetszik. Goblin az goblin, legyen, ne ördög. Ó, igen, a billentyűzet hangjait is lehet, hogy halljátok. Remélem az is viszonylag relaxáló. Na igen, ez már mondjuk goblinosabb talán. Nem tudom egyébként, hogy milyen a goblinos. Én még a való életben nem láttam. Még állatkertben sem. De... Oké. Szerintem erre térjünk vissza, amikor megvannak a fülek. Mert az biztos, hogy tudjuk, hogy néz ki. És akkor majd lehet, hogy ahhoz is viszonyítjuk. Tehát
Hát a fülek azok ilyenek. Oké. Akkor a füle van, hogy egy kicsit vissza is hajlik. Fülcimpályok is van, az is van. El vannak látva nagyon. Ez már kicsit úgy néz ki lassan, mint valami vízköpő, nem? Valami réges-régi katedrálison, amikor az építészek is már elegük volt, és egy kicsit bolondozni akartak, akkor ilyen nagyon furán kinéző vízköpőket csináltak, vagy nem is vízköpőket, csak sarokdíszítéseket és hasonlókat. Na, minimálisan ebbe az irányba néz, úgyhogy ezen az oldalon a füle annyira nem fog látszani. Csak így. Van egy vastagsága azért, úgyhogy nem lehet teljesen eltüntetni. Viszont ha már ilyen szépen lóg ennek a szegény tagnak minden, akkor a fülcimpája is lógjon. Azaz, gyönyörűséges. De jó ég. Lassan elkezdem megsajnálni, hogy ilyet rajzoltunk. Lássuk csak, legyen ez szemöldöke, mert nekik szintén van, és jó bozontos. Neki is lehet még. Radírozzunk egy kis helyet a szemöldöknek. Itt lesz neki egy vágás szerintem. Csak hogy látszódjon, hogy elbánt ez már pár hőssel. Úgyhogy vigyázni kell vele, mégis a fő ellenség. Így, tökéletes. Ezt legutóbb akkor szereztem, amikor a szupermarketben járt. Amikor még ő sem tudta használni az önkiszolgáló kasszát, és valakinek elege lett. Azóta már fejlődött, ő is átment egy kis karakterfejlődésen. Tökéletes. Nagyszerű, itt normál szemöldöke lesz itt. Semmi gond nem érte. Ezt a fodrászt már nem tudta helyrehozni. Kozmetikus meg nincs a goblinoknál, és kész. Nagyon jó. Általában egyébként, ha rajzolok, akkor ilyen fantasy karaktereket szoktam rajzolni. Úgyhogy ha most mondjuk tájképet kéne, akkor sokkal inkább bajban lennék, de eddig ezzel egészen elégedett vagyok. Csak egy kis extra részlet ide rakom még. Igen, és aztán az a terv, hogy ahogy látjátok, kihúzzuk sima fekete vonalakkal ezeket a skiccelt vonalakat. De a skiccelt vonalakat valószínűleg egy picit lehet, hogy rajta hagyjuk, lehet, hogy elnézést, csak hadd nézzem meg. Ezek a skiccelt vonalak. Hát itt mondjuk pont. Mit akarok eltüntetni? Itt pont elég zavaró lehetne, mert itt azért nagyon sok, nagyon sűrű. De van, ahol rajtuk lehet hagyni a skiccelt vonalakat, és csak egy kicsit hosszárak. Igazából ezt megrajzoltam papíron, és aztán vittem át számítógépre. Igen, ezért itt nincs is másik réteg, itt csak ez van. Na mindegy. Hogy mi volt ez? Oké. Tehát eddig gyönyörű. Akkor sisakot már nem rajzolom neki, mert az egyszerűen túl sok lenne. Ezt is egyébként itt van előttem a kis jegyzetfüzete, amiről már sokat meséltem. Abban van egy skic, hogy kb. Hogy néznek ki, de hogy néznek ki. De eléggé eltértünk tőlem, és nem is ragaszkodunk most ahhoz. Azon van sisakja, meg 2 szarva, de egyenlőre szerintem ez nekünk tökéletes. Amíg a szarvakra lehet, hogy visszatérünk minden esetre, most rajzoljunk neki sok-sok fülbevalót és hasonlókat. Lesz egy pár goblinok között ez olyan státuszszimbólum, hogy kinek mennyi fülbevalója van. Mind az emberek között az, hogy kinek mennyi fülbevalója van. Na jó, nem? Valakinek
biztos az nagyon fontos, de mondjuk, hogyha egy goblin vagy, és van 5 fülbevalód, akkor az már olyan, mint hogyha a legújabb iPhone-od lenne, és ember lennél. Úgyhogy, mint látjátok, a királynak lesz jó sok fülbevalója, mert ő, ja, hát ő azért már valaki. Nem tudom, hogy ő a király-e, van egyáltalán ilyen, hogy király, vagy csak törzsfőnök, vagy ilyesmi. Ezt eldöntetitek ti. Majd valahogy elnevezzük a végén, úgyhogy még nem tudom. Azon gondolkozunk, hogy egy kis sérülés itt a fülénél legyen-e. Kicsit ki van csipkézve a füle. Oké, tökéletes. És akkor itt is egy pár fülbevalóval megajándékozzuk, hogy hadd örüljön. Ezek olyan átlagos fülbevalók. Gondolkozom, hogy mi egyéb. Mi egyebet lehetne rakni, egy kis tüskéket rakhatunk egyikre másikra. Vagy gyöngyöket. Vagy ez lehet egy sokkal nagyobb fülbevaló mondjuk. Szuper. És mivel nagyobb is, ezért egy kicsit lefelé lóg. Itt is a fülcimpájában itt is van egy másik nagy. Gyerekek, legyen még nagyobb. De nem. Ez a király, itt már nem kell visszafogni magunkat. Itt már annyival lövünk túl a célon, amennyivel csak szeretnénk. Neki lehet bármikor a fülbevalója. Halljátok a rajztáblának a jó kis hangját. Tiszta meditatív és megnyugtató szerintem az is. Itt is még nagyobb fülbevalója lesz, csak itt lefelé fog lógni. Ott már szegénynek a füle még jobban elfáradt, és ott már annyira sem tartja a fülbevalót, mint a másikban. Nagyon ronda, szuper. Oké, mit akarunk még? Esetleg egy-két hiányzó fogat ide. Az ott nincs meg. Meg ez sincs meg. Jó. Azt hiszem a feje az körülbelül ennyi lesz. Úgyhogy most jön az, hogy megnézem, hogy hol tartunk a videóban. 28 perc, szuper. Szerintem felrajzolunk rá valamilyen alappáncélt és felszerelést is, és az lesz a videó. Nem fogjuk befejezni az egész rajzot, mert az nagyon-nagyon sokáig tartana, de ha tetszik ez a videó, kérlek kedveljétek, és akkor tudom, meghagyjatok kommentet. És tudni fogom akkor, hogy szívesen foglalkoznátok, gyerekek, még beszélek, hogy szívesen néznétek hasonló másik videókat, és akkor tudjuk folytatni, befejezni együtt ezt a képet is. Jól van, na lássuk csak, milyen páncél van a goblinoknak. Hát ez valamilyen alapbőrpáncél, valamilyen vászongatya, karkötők, szőrme. Hát ez nem túl izgalmas, de a királynak lesz valami extra, ez mindenképpen fontos. Legyen egy páncél a vállán. Lehet mondjuk hasonlított egy bőrpáncélre, de valahogy másfajta legyen, lássuk csak. Itt van egy szíj, itt jön még egy szíj belőle, és erre lesz itt rákötve több különböző ilyen
és akkor ez mondjuk lehet bőrből, de ki lesz szegecselve, meg tüskék lesznek ezen is. Úgy nem. Nagyon szuper. És akkor itt biztosan lesz ez a szíj. Itt a mellén keresztül, itt biztos lesznek szegecsek, hogy ott tartsa valahogyan a többi szíjat. Aztán még kitaláljuk ezt jobban, ezeket a részeket itt kiradírozzuk, ne zavarjon minket a többi dolog megrajzolásában. Plusz, hogy a végén tudjuk majd használni ezt a réteget is az erősebb vonalak mellett. Oké, és akkor ezen lesznek tüskék, az biztos. Lesz még itt is, még egy sor legalább. Meg mondjuk, hát igen. És oké. És akkor ki lesz szegecselve. Ez a része. Meg ez a része. És az a része is, csak az már alig látszik, mert hátrafelé tartja a kezét. És itt lesznek a kis szegecsek, egy kis extra átlátszóságot kérek szépen, szuper. Az fontos, amikor az ember ilyet rajzol, hogy persze tök jó a részletes, de nem szabad, hogy elvonja a figyelmet arról, amit mondjuk szeretnénk, ami jelen esetben ez a bolond fej. Oké, nagyon szuper. Eddig ez tetszik. Kicsit össze-vissza állnak ezek a tüskék, de nem baj, mert ez Goblin földön így megy, tudjátok, nem hiper-szuper rendezett és tökéletes minden. Oké, és akkor itt mondjuk legyen egy kis extra dolog, egy kis ez a szőrmeféleség. Jó, igen. És akkor ez itt lógni fog, mint a szakálla, egy kicsit olyan lesz. Bár nem biztos, hogy ugyanaz a szín, de majd meglátjuk. Szuper. És innen is egy kicsit. Oké, eddig ez nekem tetszik. Itt ezt a keze, ez egyáltalán nem hangsúlyos, úgyhogy erre majd visszatérünk, amikor minden egyéb megvan. Ez itt csak puszta izom, itt nincsen neki semmi egyéb. Lássuk a másik vállát. Igazából egyáltalán nem muszáj, hogy szimmetrikus legyen. Amit rakhatnám még a nyakába, az egy jó nagy nyaklánc, mert a többieknek is van. A goblinok szeretik az ilyen ékszereket, úgy látszik. Ezen a kezén nem fog sok minden látszani, mert nyúl a kamera felé. Viszont majd valamit csinálhatunk, hogy a karmai jobban látszanak, mert szerintem azok vannak neki. Lehet mégsem. De vannak karmaik. Oké, minden esetre akkor addig, még belefér a videóba, rajzoljunk egy nyakláncot, ami csak így lóg, lengedezik a nyakából, vagy két nyakláncot, mert mindjárt meglátjuk. Ezen a vonalon lesz így, szerintem ez így tökéletes. Kicsit kiradírozzuk. Mert csak az útmutatás, az irányvonal kell nekünk. Úgy mi. És akkor mindenféle ilyen gyöngyök. Aha. Jó. Mindenféle gyöngyöket rajzolunk rá. Kicsit hasonló, mint a fülbevaló, kicsit más is. Lesz itt valaminek a foga is, mint egy tüske. Vagy hasonló egyéb dolgok. Virágok azok nincsenek.
Hiába tűnik ilyen természetközeli népnek, szerintem azokat nem szeretik, az nem tetszik nekik. Most azon gondolkozom, hogy ilyen madárkoponya vagy egyéb koponyák lógjanak-e itt rajta, de nem tudom, hogy az mennyire családbarát dolog. Ezen még gondolkozunk, aztán majd. Mert persze most egy koponya az nem olyan szörnyűséges dolog, de nem szeretném ezt később újra rajzolni, úgyhogy ezen még gondolkozunk egy kicsit. Ezt később esetleg bele tudjuk rajzolni, ha kell. Itt ez valami, mit tudom, ez csak egy ág, ez konkrétan egy faág. Látjátok, nem kell. Még egy kis levél is van rajta. Meg kell becsülni az én egyszerű dolgokat, és csak faágot oltani nyakláncaikon. Nekem karkötőim vannak, azon nincsen faág, mondjuk fagyöngyök vannak. Nem a fagyöngy növény, hanem fából készült gyöngyök. Oké, és ezen lesz valami függő, medál. Lássuk csak. Mégiscsak olyan király kinézete legyen ennek a királynak, hogy itt valami extra dolog itt van. Hopp, ez kicsit koponyaszerű lett. Nem baj, egyébként lehet itt egy koponya, de akkor az ilyen stilizált koponya lesz. És kicsit viccesen is fog kinézni. Így egy kicsit felülről látjuk. Lássuk csak. Neki is lesz egy kis szeme és egy nagy szeme. Ennyi. Erre nem lehet azt mondani, hogy ez nem családbarát dolog. Itt is tüskék lesznek, mert miért ne? Nagyszerű. Na, és az a helyzet, hogy elértünk itt a 40 perces, nem sokára, még 2 perc van hátra, de nem sokára elérünk a 40 perces kis jelzőhöz. Úgyhogy szerintem ezt a videót itt most félbeszakítom. Nem félbeszakítom, csak befejezem. De akkor ígérem, hogyha tetszik nektek, hogy folytatni fogjuk ezt a sorozatot is. Kérlek, írjátok meg kommentben, hogyha szeretnétek, vagy csak kedveljétek a videót és iratkozzatok föl, abból is tudni fogom. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Legyen nagyon szép napotok, estétek, vagy bármi egyéb, ami éppen nektek van. Vigyázzatok magatokra. Sziasztok!